Sziasztok! Nemrég zárult le a legutóbbi nyereményjáték, ebben ugye csabusás táskát lehetett nyerni egy perces kalandpályáért cserébe. Én pedig azt ígértem, hogy a legjobbnak nem csak elküldöm a táskát, de be is mutatom videóban a pályáját. Facebookra már kiírtam a nyertes, de elmondom most is, hagyd dagadjon a melle, Tucai Barna Más, ezúton is gratulálunk neki. És most jött el az alkalom, hogy bemutatom az ő pályáját, illetve két pályát fogok bemutatni, kettő volt az, ami nekem nagyon tetszett, amit úgy éreztem, hogy hát ezt muszáj megmutatni, ezt a kettőt. Akkor először a második helyezettet mutatom. A címe az, hogy parkör egy perces, mert a parkört fonetikusan kell érteni. Na lássuk, velem kezd gyorsan. Jajuk. A pályát készítette Rubika X, hagyjuk csak menj, hát igen, siet, ugye? De egyébként nem néztem stoppert, tehát látszik a pályákon, hogy igen rövidek, és ha nézném az időt, akkor biztos beleférnének. Na, szóval parkör, igen, a pályaneve is ez. Hát igen, az elején nem túl fényes. Hopp, de aztán te vagy a parkör, védd meg a parkot. Nem azért tetszik a pálya, mert hű, de nagy parkour volt, vagy nem tetszik ez a harc, hanem csak a poén. Ha hűségesen megvittod a parkot, akkor gomnyomás, hát igen, szebb lett volna, ha ellenőrzi. És akkor vége. Köszönjük, hogy kiátszódod a pályám, remélem tetszett. Hát igen, ilyen egy perces, nem egy nagy szám, igen, csak egy rövid, de ötletes gag. És a győztes pálya sajnos csak annyit adott címnek, hogy egy perces táska. Üdvözöllek, kedves Csabusa, ezt a pályát azért készítettem neked, de mindegy, is kezdjük el. A feladat az, hogy saját magadnak kell megépítened a parkour pályádat. Tudom, mire gondolsz, nem muszáj parkourt építeni, bármi megengedett. Ha végigmész a köveken, balra megjelenik az út, amin haladtál. Tehát itt vannak a kövek, és hogy haladok, ott építi. Még azt nem mondta, hogy pontosan másoljam le. Ja, de csak oda rakja, jó, akkor semmi. És most pedig élesben. Igen, és akkor itt végig barrier van, de ahogy megyek, ott most már bárhová rakja. Hát megpróbál parkour csinálni. Egyébként én amikor végigjátszottam rajta, nem sikerült, tehát hogy hiába ugrottam. Hopp, de sikerült. Akkor csináljunk parkour. Én először így próbálkoztam, de valahogy nem sikerült. És aztán elteleportál ide, és azt mondja, hogy most pedig ugrálj végig a pályán, amit te készítettél. Ez milyen poén, egy kis pályaszerkesztő. Egy perces pályaszerkesztő, nagyon poén. És ha végigugrálok, jaj. Akkor azt mondja, hogy készen is vagy, remélem belefért az egy percbe, és köszönöm, hogy végezted a pályát. Nagyon jó, ez is tök jó, egyszerű, kreatív, ötletes, poénos, tök jó egy perces, úgyhogy én úgy gondoltam, hogy megérdemli a táskát. Sziasztok! Ebben a videóban azt fogom megmutatni, hogy hogyan tudtok saját craft receptet csinálni dropperben, vagy hopperben, vagy igazából bármilyen tájtárolóban. Még sok héttel korábban mutattam nektek egy olyan videót, hogy hogyan tudtok olyan craft recepteket csinálni, hogy így kidobáljátok a tárgyakat, és hát azt a rendszer érzékel, és abból ugye legyárt valamit. Majd ne felejtsen meg kirakni az i betűt. Szóval ezután a videó után sokan kérdezték, hogy hogyan lehetne ezt dropperben megcsinálni. Sosem elég semmi, mi mindig az kell, ami nincs. Most is egyébként legalább két e-mail van, ami erről szól, és még nem válaszoltam, úgyhogy úgy döntöttem, most már megcsinom videóba, mert hát olyan sokszor kérdezitek. Na hát, ami tudni kellene fog, az a command blokkok, az egyik ez a repeating command block, ez a kódja. A másik pedig a chain command block, értelemszerűen ne csabusát írjatok majd a GIF után. Kétféle módszert fogok mutatni. Van egy egyszerűbb, egy gyorsabban összerakható, de vagyis mondja, merevebb módszer, meg van egy lazább, ami úgy engedékenyebb, de ugyanakkor ez is a hátránya. De mindegy, mutatom az egyiket. Tehát kell nekünk egy dropper, mondjuk én dropperbe csinálom, de ez tényleg bármilyen tárgytárolóval működik. Mondjuk itt lesz egy dropper, így ebben kell majd craftolni. Az egyik módszer az a test for blocks-ot használja. Ez két térfogatot hasonlít össze. Ennek a méretét mi szabhatjuk meg, akár lehet egy blokk is, úgyhogy ennek a módszernek az a lényege, hogy fogom ezt az egy blokkot összehasonlítom egy másik dropperrel, amiben ugye el van készítve a recept. Valahol természetesen a színfalak mögött a pályán el van rejtve egy dropper, amiben össze van rakva a recept. Mondjuk kelljen hozzá föld, mert annak rövid az azonosítója. Mondjuk ez egy olyan recept lesz, hogy itt a második szloton van egy föld. És a rendszer elve az, hogy ezt a két blokkot hasonlítja össze, hogyha stimmel, akkor ugye ebbe berakja azt, amit szeretnénk. Mutatom, hogy működik a test for blocks.
fogom ezt a kis cuccot, az F3-at nyomtam egyébként meg. Most itt mondjuk összerakok egy ilyen kis cuccot, és mondjuk ezzel szeretném itt összehasonlítani. A kijelölés az úgy néz ki, hogy azzal a koordinátájával kezdjük, ami itt a kis koordináta rendszerben a három vonal találkozásánál van. Tehát, hogyha itt hozzápasszolom ehhez a, ez a kis építményhez, a kis koordináta rendszeremet, akkor látjátok, itt van ez az a blokk, az a, az, az alsó sark, amiről beszéltem, így illeszkedik hozzá. Úgyhogy test for blocks, megnyom háromszor a tabot, megvan ennek a koordinátája. Aztán kell az ezzel szemben lévő sarok, tehát ez itt fönt. Aztán amivel szeretném összehasonlítani a célt, annak már csak ezt a sarkát kell kijelölni, hiszen az előző kijelölésből már tudja a méretet. Arról nem is beszélve, hogyha teljesen rossz koordinátát adok meg, mondjuk ezt itt a mellette lévőt, akkor hogy hasonlítja őket össze. Nem mindegy, szóval ennek már csak a sarka kell. Itt is háromszor megnyom a tabot, és visszaírja, hogy igen, 8 blokk passzol. És ha mondjuk valamiért nem ugyanaz lenne, mondjuk most újra lefuttatom, hát akkor kiírja nekünk azt, hogy a forrás és a cél az nem egyezik. Akár lehetnének itt más blokkok is, akkor ugye ugyanezt az eredményt kapnám, hogy a kettő nem egyezik. Ennek a parancsnak vannak paraméterei, de most nem megyek bele, nekünk elég ennyi. Nem tudom, minek ütöttem ki. Szóval kell ennek a blokknak a koordinátái, test for blocks egyszer, és ugye még egyszer, mert hát csak ezt az egy blokkot szeretném kijelölni, és ugye a másik droppernek a koordinátái. Ezt így másolom is. Lerakom ide. Beillesztem. Természetesen ezt Always Active-ra állítom, hogy mindig fusson, ennyi. Most kell ugye az, hogy mi történjen, hogyha passzol a kettő. Ehhez ugye a Chain Command Block kell, hozzá kell passzintani és beállítani Conditionerre, hogy ne folyamatosan gyártsa le nekünk a kicraftolt cuccot, hanem csak akkor, hogyha lefutott az előtte lévő. Na most itt is kétféle módszer van, sőt, tudok még mondani párat igazából, de van két alapvető, hogy már ha úgy szeretnétek megcsinálni, hogy itt a dropperben jelenjen meg a tárgy. Az egyik az, hogy másolok, ugye van a klón parancs. Lerakok szintén valahol a színfalak mögött egy droppert, hát nyilván érdemes ezeket egy helyre építeni, és abban megcsinálom, hogy mi legyen a kraftolás eredménye, mondjuk egy ilyen fakard, így, és legyen mondjuk középen. És akkor azt mondom, hogy ezt oda másolom. Per klón, megnyom háromszor, hogy innentől idáig, és a cél az itt van. Ennek a kijelölése is ugyanúgy működik, mint a test for blocksnál. És ezt másolom, és beillesztem ebbe. Így. Most ugye benne van a kard, mert lefutatna a parancsot. Na de a lényeg, hogy így lehet a leggyorsabban megcsinálni egy ilyen kraftolós cuccot. Mutatom. Így egy földet ide berakok. És hát kidobott minket természetesen, mert új blokkot rakott le, viszont ott van. Hát igen, ez az egyik hátrány ennek a módszernek, hogy így, vagy így elvesztjük a fókuszt, viszont ez a leggyorsabb. A másik, hogyha a blokkdatát írunk, és ezt most át is fogom úgy variálni, mert ez egy fokkal azért mégiscsak jobban néz ki. Tehát azt mondom, a blokkdata parancsol a blokkoknak az MBT-t meg lehet változtatni, és azt mondom, hogy ennek a blokknak úgy változtatom meg, hogy legyen benne egy tárgy. Mutatom is, per. Ugye a blokkdata, kellnek a koordináták, és aztán kapcsolj zárójelbe, hogy mit szeretnék. Egy tárgyat szeretnék, tehát az items tag-et módosítom, ez egy tömb, tehát szögöt egy zárójelek, és utána kapcsolj zárójelekkel így a tárgyak, hoppá. Hagyja, ha többet szeretnék. Én most csak egyet szeretnék, egynek a kódját megmutatom, az ID az Wooden Sword, és amit még kötelező megadni, az a darabszám, az a count 1, hogy hány darab kard legyen, 1. Na most, ha jól nézzen, kéne szeretném középre rakni, úgyhogy a slotot is meg fogom adni. Ha nem adom meg, akkor a nullásba rakja, azaz a bal felső sarokba. Ugyanis nullától indul a sorszámozás, nekem a 4-es fog kelleni. Ezt is kijelölöm, Ctrl-A-val, Ctrl-C-vel másolom. Azért lefuttatom, hogy tényleg működik-e, tényleg ott van a kard. De kard milliómos leszek a végén. Ezt most ide beillesztem, lecserélem ezt a klont. Ki is ütöm, ez nem kell. Tehát most, ha berakok egy földet, akkor le fog futni a blokkdata, mert egyezni fog a két blokk, és lesz egy kard benne. Itt a cseten egyébként írja is. De igen, hogyha már itt vagyok, hogy hogyan lehet ezt kikapcsolni, hogy a command blokkok ne üzengessenek, az a game rule, command block output, és azt mondom, hogy ez legyen false. Így, és mostantól, hogyha én craftolok, akkor ott a kard.
Azért szedtem is szét, hogy látszod, hogy egyet rakok ide, ugyanis ugye a célben is egyetlen egy földblokknak kellett lennie, tehát hiába rakok ide többet, az nem fog működni. És itt érek rá a módszernek a hátrányaira, hogy ez egy nagyon-nagyon merev módszer. Tehát hogyha most ugye ezen a blokkon kell lenni a droppernek, én azt mondom, hogy így áll a dropper, és így rakom bele a földet, akkor nem fog lefutni, mert ezek nem ugyanolyanok. Ez egy másik irányban néző dropper. Vagy ha azt mondom, hogy úgy döntök, hogy ezt a blokkot itt átnevezem, az szintén block data, és a custom name tag, mondjuk legyen a neve az, hogy Józsi. Így. És ott van Józsinak hívják, és hiába rakom oda a földet, nem fog lefutni, mert nem egyeznek mások a blokknak a tulajdonságai. Tehát itt pontosan egyezni kell az ID-knek. Ugyanez vonatkozik a tárgyakra. Tehát én most ilyen földblokkot tesztelek, nem olyat, ami át van nevezve, ami van enchant, aminek van leírása, stb. Tehát mindennek egyeznie kell. Ennek ugye az a hátránya, hogyha valamit szeretnétek megváltoztatni a pályán, akkor egy kicsit macerás. Teszem azt, ezt a földblokkot itt zsebkendő húzogató manónak hívják, de rájöttök, hogy hoppá, elírtátok, és szeretnétek kijavítani. Akkor ha nem mentették el a tárgy kódját, akkor ugye újra meg kell írni, le kell gyártani, bele kell rakni a dropperbe. Persze ha megvan, akkor annyival egyszerűbb, hogy csak módosítani kell, újraadni és berakni a dropperbe. A másik módszer az, ha kóddal ellenőrzöd, mármint úgy értem, hogy konkrétan legépeled, hogy minek kell benne lennie a dropperben. Nem lerakod a másolatát, hanem parancsban megírod, ez ugye a test for block parancs. Test for block, ugye nincs s a végén, ezzel egyetlen egy blokkot lehet tesztelni, illetve annak az MBT-it. Akkor legyen mondjuk alul a föld, és azt mondom, hogy per test for block, tap, aztán milyen blokk, ez ugye egy dropper, igen, aztán szóköz, utána kell azt, hogy milyen irányban néz. Most a legegyszerűbb azt mondani, hogy -1, ez azt jelenti, hogy nem érdekel, milyen irányban néz. Ugye, ha legközelebb módosítjátok a droppernek az irányát, akkor nem kell átírni a parancsot, úgyhogy ez a legkényelmesebb. És hát itt úgyis csak a recept számít, tehát érdemes a -1-et használni. És aztán jönnek az MBT kapcsolatárják között, és ide ugyanaz a szintaktika jön, mint a block datában. Tehát items, hoppá, ami egy tömb, és azt mondom, hogy az ID az Minecraft 2.dirt. Nagyon fontos, hogy ki kell írni a teljes nevét. Tehát a teljes azonosítóját a tárgynak nem fogja elfogadni, ha csak annyit írtok, hogy dirt. Ugye, mondjuk számítson a darabszám is, de egyébként ennél a módszernél kihagyható. Nagyon fontos, hogy úgy működik a játék, hogy a típusát is nézi. Ez konkrétan byte típusban tárolja, tehát egy kis b-betűt oda kell írni, tehát 1b. És utána természetesen a slot, az pedig, az alsó volt, az pedig a 8, nem, az a 7-es, igen. Az is egyébként byte, úgyhogy B. És ezt az egészet kijelölöm, másolom, és azt mondja, hogy sikerült lefutni a tíra successfully found, ez nagyon jó. Ezt mondjuk rakom így mellé, ez egy másik módszer, ide beillesztem, de akár jöhetne egyébként ide is, ugye. Tehát ez így kóddal nézi, hogy ez van-e a blokkban. És utána ugyanúgy jöhet a block data. Illetve ki lehet találni más módszereket is. Lehetne akár GIF parancsot írni, meg lehetne akár idézni a tárgyat. Ugye az a summon parancs, stb. Igazából többféle módszer van, hogy hogyan juttassatok el a játékosnak egy tárgyat, vagy hogyan hozzatok létre. Legyetek kreatívak. Ezt most bemásolom, de mondjuk ez ne fakardot csináljon, hanem vaskardot. És persze conditional. Ugye vár. Ja, és persze ezt always active-re állítjuk. Most ide 51-et rakok, az nem működik, mert beírtam a számot, hogy 1 kell oda, és működik. Ennek a módszernek az az előnye, hogy nem nézi azt, hogy ezt a blokkot Józsinak hívják. Akár át is forgathatom, ahogy akarom, meg bármi más módosíthatok rajta, őt csak az érdekli, hogy legyen benne egy föld, ezen a szloton is ennyi darab. De ha darabszámot például kitörlöm, így, most csak azt nézi, hogy azon a szloton föld legyen. Most rakhatok ide 50 földet, abból is kard lesz. Hát igen, egy receptnél azért érdemes odaírni. A másik hátránya a dolognak, hát pont ez a lazaság, hogy nem nézi a többi dolgot. Tehát itt lehetnek tőle akár fakardok, vagy vaskardok, tök mindegy. A lényeg az, hogy itt legyen föld. Ide rakom, akkor ugye mindenből lett egy vaskard. Ennek a módszernek az a lényege, hogy hát lazább, úgyhogy könnyebb utólag módosítani, plusz
megvan a kód, ezért nekem szimpatikusabb ez a módszer, meg egyébként is jobban szeretem, ha inkább csak command blokkok vannak. Ugyanakkor az a hátránya, hogy az üres slotokat nem lehet ellenőrizni. Tehát ez az egész úgy működik, hogy van a blokknak az items tege. Hogyha berakok egy tárgyat, akkor ő azt így szépen eltárolja annak a kódját, ott lesz benne. Ha kiveszem, akkor nyilván kitörli azt a sort. Az üres slotoknak nincsen ott a kódja, nem tudom azt ellenőrizni, ami nincs. Ez nem úgy működik, hogy akkor azokon a slotokon ott levegő van, hanem egyszerűen az a kód nincs ott. És akkor így nem is tudom tesztelni, hogy ugye az első slot üres. Én csak azt tudom ellenőrizni, arra tudok ránézni, ami létezik, ugye aminek megvan a kódja, az pedig csak a benne lévő tárgyak. Ezt ugye úgy tudjátok kivédeni, hogy csak olyan recepteket használtok, ami az összes slotot kitöltik. Márha ez a módszer zavar. De egyébként szerintem kalandpályán ez még ilyen elnézhető dolog, ugyanis a játékos úgyis azokat fogja belerakni, úgyis követni fogja a receptet. De persze, akit ez nagyon zavar, vagy az is lehet, hogy olyan a pálya, hogy ezt nem szabad megengedni, ki tudja miért, annak ugye ott van ez az összehasonlítós testfordokkos parancs, vagy módszer. Természetesen lehet több tárgyat is tesztelni, hát ennél a módszernél azt hiszem nem kell mondanom, csak belerakom a tárgyakat. A kódosnál viszont, ott ugye itt van ez a kapcsolós zárójeles rész, ez írja körbe a tárgyat. Most ezt én másolom, és ide mellé beillesztem. Így látjátok, van ilyen két ilyen kapcsolós zárójeles rész, ezek most egyenre ugyanolyanok. De most mondjuk ne föld legyen, hanem Iron Sword, és hát nyilván ne ugyanazon a szloton, az úgy nehéz lesz, hanem legyen mondjuk az utolsón, a 8-ason. És most ugye azt nézi, hogy itt föld van, itt meg vaskard. És működik. Természetesen lehet további feltételeket írni, nem csak ennyi van. Tehát ugye mutattam, hogy ugye ott van a count, de akár lehet a tájra vonatkozóan még feltételeket, mármint arra gondolok, ami konkrétan a tárnak az MBT-ben vannak benne. Itt a tag részen belül van, kell ide írni egy ilyen taget, és mondjuk ezen belül van az, hogyha a tárgyam van enchant, ha át van nevezve, vagy ha könyvről van szó, akkor mi van beleírva, tehát azok a tulajdonságok, azok az adatok, amik a tárgyhoz tartoznak, amik a tárgyon tárolódnak. Például mutatok egy példát, ha át van nevezve, az ugye a display-en belül van, és a name, legyen a vaskarnak az, hogy nulla. Így, enter. Most ez így nem fog működni, mert ennek a vaskarnak nem az a neve, hogy nulla. Így, né? Most már van nullás kardom, csak be egy másolatot, ide rakom, és hopp, lefut. Igazából ez is ugyanúgy a tárnak a tulajdonságai, tehát amit megírtok GIF parancsba, azt ugyanúgy tudjátok itt ellenőrizni. Ez ugyanaz a típus. Amit még akartam mutatni, hogy ez bármilyen tárgytárolóval működik. Nyilván át kell írni a kódokat, illetve itt a blokkot kell lecserélni, ennél pedig nem dropper lesz, hanem mondjuk legyen chest. Így, ennek is ugyanúgy nullától indulnak a sorszámai, tehát itt kell lennie a földnek, mert ugye a hetes nézi, a nullás karnak, ennek pedig mellette, és működik, és a ládának ugye itt van a négyes szlotja. És hát mi van még? Van a sütő, annak ugye nyilván kevesebb szlotja van, ott nem lehet ilyen nagy számokat írni. Az Ender Chest-et már nem így kell tesztelni, mert az a játékoson tárolódik. Úgyhogy ahhoz nem test for blokkot kell írni, hanem test for-t. Ott a játékos kell nézni. Ha jók lesztek egyszer, azt is megmutatom. Illetve ott van még a hopper, a dispenser nyilván, vagy a trap chest. Aztán ugye van ládás minecart, ennek is nyilván lehet írni ilyen tesztet, viszont az nem blokk, az entitás, tehát annál szintén a test for kell használni. Szintén megmutatom, ha jók lesztek. És így tovább, bármi, amiben tárgyat lehet rakni és az elmentődik, azt lehet teszteni. Tehát, egy ülőbb is lehet tárgyakat rakni, de az nem mentődik el, ha kilépek, akkor ugye kidobja. Itt ilyenkor ez csak egy felület, ilyenkor nem belerakom a blokkba, én azt nem tudom tesztelni. Szóval arra tudok ilyen recepteket csinálni, amelyik tárgytároló elmenti, benne lehet hagyni a tárgyat. Az előzőek alapján már tudjátok, hogy lehet több tárgyat megadni, ezen most már nem kell végigmenni, és remélem mindent elmondtam, mindenre válaszoltam. Nyilván, hogyha kérdés van, hozzászólások, mármint ha ezzel a kapcsolatos videóval vannak kérdések. Minden másra ott az e-mail vagy az ASK, a kézikönyv óvjam. És a kódok természetesen ott vannak a leírásban. Egyszer megtanuljuk, hogy minden videó után, ha kérdésed van, az első dolog, hogy megnézed a leírást. Menni fog, közös erővel menni fog. A kézikönyv óvjam.